Sziasztok! Zoli vagyok, és ismét jelentkezek egy újabb videóval az Új Beszéd New Speech YouTube csatornájon. Ma egy ilyen rendkívüli videóval fogok nektek jelentkezni az erdőből, és úgy döntöttem, hogy csinálok egy ilyen rövidebb videót, mivel mostan jobban él a szlovak újbeszédes YouTube csatorna, és több videókat rakogatok mostan oda, de úgy döntöttem, hogy ha szlovakul csinálok most egy videót, akkor feljátszok egyet magyarul is. Ahogyan lássátok, akkor ilyen gyönyörű, rendkívüli helyen vagyok az erdőben, ahol tényleg a természet nincs semmilyenképpen sem valahogy megváltoztatva, és minden úgy van, ahogy kell is neki lenni. Találjatok ti is meg ezt a helyet, és keresgéljétek ti is azokat a helyeket, ahol teljesen és totálisan le tudtok nyugodni. Ez nagyon fontos a beszéd szempontjából is, akik dadognak, és nem csak azok, akik dadognak, de olyan embereknek is, akik élik ezt a sztereotípust, akik ilyen nagyobb cégeknél vannak, vagy bárkinek, mindenkinek, aki az életben, a világon él. Nagyon fontos az, hogy nyugodjon le az ember, és tudja magának megtalálni ezt a jó helyet, ahol tényleg le tud nyugodni, ahol fel tudja venni azt a pozitív és jó energiát, és újra a új hétbe, mondjuk most hétvége van, a új hétbe fel tud startolni, és ismét azt a jó eredményeket el tudja hozni abba a cégbe, vagy azon a munkahelyen, ahol vannak. Az élet nagyon, nagyon gyors, és minél tovább, annál gyorsabb. Ha dolgoztok valamilyen nagyobb cégnél, akkor mindenki azt akarja tőletek, hogy nagy eredményeket hozzatok be. Eredményről szól az egész. Ezt kell csinálni, azt csinálod meg. Egyszerűen így van beállítva az emberiség, hogy az emberekből ki akarnak, minél többet akarnak az emberektől. Most nem jutott magyarul eszembe, hogy van a szlovakul jutott most eszembe ez a szó. Ki akarnak az emberből, tényleg minél többet akarnak az embertől, egyszerűen. No és, hogyha dolgoztok ilyen cégbe is, vagy ha úgy érzitek, hogy tényleg, hogy már nem bírtok, és kerestek valamilyen helyet, ahol ki akartok ruccanni abból a sztereotípból, abból, hogy tényleg szabadabb életet akartok élni, de nem tudtok kimenni abból a labirintból, most ezt nem tudom pontosan, hogy magyarul volt-e, de nem baj, akkor keresgéljetek magatoknak is olyan helyet, ahol totálisan az agyatokat ki tudjátok resetálni, ki tudjátok cserélni azt a gondolkodást, és le tudtok teljesen nyugodni, és tényleg, hogy önmagatokkal tudtok válni azon a helyen. Számomra az erdő egy olyan hely, ahol úgy ki tudok kapcsolódni, és szerintem minden egyes ember, hogyha ezt megértene, és járna az erdőbe, járna a természetbe, ki tudná magát kapcsolni. Sokkal, de sokkal jobban érezne magát utána az ember. Mintha csak egy sztereotípban van, jár most egy munkahelyre, ott a főnök sokat akar tőle, leszídja, ezt kell csinálni, nem csináltad meg. És sokszor az ember tényleg pénteken hazamegy a munkából, hétvégén bekapcsolja a tévét, egyszerűen csinál olyan dolgokat, amik az életébe nem adnak semmit, vagy csinál olyan dolgokat, ami még jobban fel tudja gyorsítani azt az embert, és azok a dolgok nem jók. De ugye mindenki ezt csinálja, amit akar az életben. Szabad élet van, úgyhogy mindenkinél a döntés ott van, ahogy dönt, úgy csinálja. De
tényleg olvassatok, járjatok a természetbe, mert ettől szebb és nyugodtabb hely nem nagyon van. Tényleg azok az állatkak is, hogyha megérzik azt, hogy tik is nyugodtak vagytok, tik is ki vagytok egyensúlyozva saját magatokkal, akkor azok az állatok is érzik ezt az energiát. Most éppen október 4-e, 5-e van, nem is tudom, 6-a, mindegy. És mostan éppen a dámbikának a bárcogása, ugye most adnak ilyen fura hangokat ki, most van a parzas, és én imádok ebben az időben az erdőbe járni, a természetbe, ugye ezelőtt volt a gimbika, szarvasbika, a bőgés, parzas, és tényleg hallgatni és látni azokat az állatokat, ez egy csoda dolog. Egy csoda dolog. És ezt akartam ezzel mondani, hogy most múlt héten is voltam, ugye most volt a gimbika, a szarvasbika bárcogás, és most kezdődött ugye múlt héten a dámbika bárcogása, a parzas, és hogyha nem adtok egyensúlyozva saját magatokkal, és ezt észrevettem én is a saját életemben, hogyha azóta, hogy az új beszéden voltam 2014 előtt, vagy augusztus 4-ig, 2014-ig, és jöttem vadászni, akkor én sem tudtam, hogy élvezni a vadászatot sem. Én sem tudtam élvezni azt a pillanatot, hogy ott vagyok az erdőben, és ott vagyok. Jelen pillanatban, úgy, mint most. Nem tudtam, mert ez az ágy állandóan ment, nem volt nyugodt, és mindig stressz alatt volt az agyam. És amikor ugye elkezdtem magamon is, meg a tanítványok is elkezdenek magukon dolgozni, akkor megértik azt, hogy nem az a fontos, hogy mi lesz egy év múlva, most 2 év múlva, mi volt tegnap, de mi van most? Az, ami volt tegnap, az már nem érdekel senkit. Az, ami lesz holnap, azt nem tudjuk. De az, ami most van, az a legfontosabb. És ezt, ha megérti minden ember, és ezen fog gondolkodni, és ezen kezd el dolgozni. Lehet az új beszédtréning, lehet ez bármi, ahogy mondom, és mindegy. Akkor tényleg sokkal jobban tudjátok élvezni azt a időt is, azzal a személlyel, valakivel lehet, hogy vagy azon a helyen. És én nem emlékszem 2014-ig, hogy hozzá tudnak jönni valamilyen vad állathoz 10-15 méterre az erdőbe. Vagy hogy csak úgy állok, és hozzájuk jön a vad. És nekem most 2 héten belül, múlt héten is, ugye a gimbika, szarvasbika, fel is játszottam, 15 méterre bejött hozzám, így néztem, és olyan érzelmek voltak bennem, hogy az kegyetlen. Most ugyanúgy a dám, ugye álltam, és 15 méterre bejött a dámbika, a dám borjókkal, tehenekkel. Úgyhogy ez pont minden csak azért van, mert ott tud lenni az ember a jelen pillanatban. És nem gondolkodik most, nem fél attól, mi lesz akkor, mert hogyha így gondolkodik az ember, akkor nem tud ott lenni a jelen pillanatban. És utána azokat az állatokat is, meg ezeket a szituációkat is az életben nem lássuk úgy, ahogy akarnánk látni. Azzal a filterrel, azzal a szemmel. Úgyhogy kezdjetek el magatokon dolgozni, mindegy, hogy milyen téren, de ne csináljatok olyan dolgokat, amik az életetekben nem adnak semmit. Nem mondom mostan, hogy ne csináld ezt, ne csináld azt, de számomra az ilyen turisztika, meg az erdő, meg olyan helyek, ahol tényleg, hogy önmaga tud lenni az ember, és fel tudja azt a új pozitív energiát építeni magában, ettől jobb nincs. Szóval, megmutatom még egyszer nektek ezt a gyönyörű, szép erdőt,
és el is köszönök tőletek. Szóval legyen csodaszép hétvégetek, utána hétköznapotok, és ahogy mindig is mondom, dolgozzatok saját magatokon. Sziasztok!